Sziasztok! Ahogy az előző videóban már láthattátok, felkerült a helyére a második 10 napelemtábla, miután megcsináltam a helyüket. Az első 10 táblával már több mint 2 hónapja üzemelt a rendszer, de valójában most lett ezzel kész, de igazából így már üzemeltetési tapasztalatom is van, úgyhogy most jött el az idő, hogy készítsek egy összefoglaló videót, amiben bemutatom a teljes rendszert, megnézzük, hogy hova milyen komponensek kerültek beépítésre, és így most már némi üzemeltetési tapasztalat után azt is el tudom mondani, hogy ezek beváltak-e, mennyire hozták azokat, amiket én vártam tőlük. A videóban azt is megnézzük, hogy összesen ez az egész mennyibe került, és a végén azt is elmondom, hogy ennek fényében miért gondolom azt, hogy a számomra megérte ez a viszonylag sok idő, energia és pénzbefektetés, és hogy szerintem hogyan fog ez a számomra megtérülni. Tartsatok velem ma is! Hey baby, you're floating alright. Walk away in that moonlit sky. You got that angry face and that crooked smile. De az egész sztori úgy indult, biztos emlékeztek rá, hogy a DEJE kínai központja megkeresett engem, hogy ha készítenék egy videósorozatot, akkor ők megtámogatnák a napelemrendszert egy inverterrel, meg egy akkuval, aztán sikerült velük megbeszélni, hogy az én igényeimnek sokkal inkább 2 akku felelne meg, úgyhogy végül is küldtek egy ilyen 6 kW-os egyfázisú hibrid invertert, meg 2 darab 6,1 kWh-s lítium-vas-foszfát akut, mindegyik saját márkás. Ez azért is nagyon jó, mert ezek teljesen tökéletesen tudnak együtt dolgozni, adatkommunikáció van köztük, tehát így tudja az inverter és az akku az egymás képességeit a legjobban kihasználni, hogyha ugyanabból a márkából vannak, egymáshoz vannak tervezve. Azóta is az akkuk és az inverter is tökéletesen működik, most már több mint 1 megawatt áramot termelt eddig a kicsit több mint 2 hónap alatt, úgyhogy gyakorlatilag azóta szinte egyáltalán nem kellett áramot vennünk az utcai hálózatból. Ezeknek az elhelyezéséről és a beüzemeléséről is van külön videó, azt meg tudjátok nézni, igazából most már több mint 10 rész készült a videósorozatba, mindenről van részletesen videó, úgyhogy ebben a mostaniban nem fogok mindenre kitérni. Minden esetre az látszik, hogy reggel 4:08 van, és így, hogy most már 2x20 napelemtábla van beüzemelve, így már ilyenkor reggel 7 óra után nem sokkal is több mint 1 kWh-t termel a rendszer, pedig igazából most még ilyen félhátulról kapják csak a fényt, hiszen délre néznek, és most meg ugye a nap még keleten jár. De hát már látszik, hogy már most bőven töltődik az akku, úgyhogy most eléggé rendesen kifogyasztottuk, mert este kenyérsütés is volt, meg közben megmegy a mosógép, meg a mosogatógép is, de látod, mégis töltődik. Ja nem, most éppen vesz kifelé áramot az akkuból, de több mint 1 kW jön befelé most is. Én ezekkel a DEJE cuccokkal nagyon elégedett vagyok, mert egyrészt kézzel fogható is, tehát a beszerelés közben is tapasztalhatóan nagyon jó minőségben vannak elkészítve, mind a fizikai kivitelezése, mind a funkcionalitása magas színvonalú, tehát nekem semmilyen kifogásom és kívánnivalóm nem volt azon kívül, amit ezek tudnak nyújtani, és igazából beüzemelni, meg beállítani is nagyon egyszerű volt nekem. Aki először csináltam ilyet, nekem is elsőre ment, és azóta is hiba nélkül tökéletesen működik, ahogy láthattátok egy korábbi videóban, telefonos applikációja is van, és onnan távolról is vezérelhető, meg minden adat kinyerhető belőle. Na, szóval szerintem ezek nagyon jó cuccok. Az invertert azt én 600 000 forintért találtam meg a legolcsóbb helyen, és ezek az akuk is kaphatóak Magyarországon, megrendelhetőek a netről, a legolcsóbb helyen 650 000 forintért találtam meg darabját, tehát összesen a 2 akku és az inverter együtt 1.900.000 forint, hogyha a magyarországi neten veszed meg. Yes, baby, is this again how we like it? Oh.
Az első 10 napelem tábla, puskázok egy kicsit, ez Canadian Solar Top Hiku 6, tehát N-Type Topcon Technology napelemek, 460 watt per tábla, és hát ezek ugye már több mint 2 hónapja teljesítenek, semmi probléma nem volt velük azóta, jó minőségűek, tehát fizikailag a keretük is jó minőségű, meg igazából semmi problémám nem volt vele, teljesen jól termelnek. Ezeknek nagyon kicsivel 30 000 forint fölött volt darabja, meg kellett hozzá összesen olyan 60 méternyi napelemkábel, hogy innen elérjen a házig, meg egy olyan földbe fektethető ilyen 50 mm átmérőjű gégecső, hogy a föld alatt tudjam elvinni a kábeleket, erről is van külön videó, meg tudjátok nézni. Úgyhogy összesen ez a kábelekkel, meg a kábelcsatornával együtt olyan 340 000 forint körül volt ez az első 10 tábla, meg hát a tartószerkezet, arról is van külön videó, ha jól emlékszem, az olyan 70-80 000 között volt. Többen aggódtak, hogy ez a tartószerkezet a 10 lebetonozott lábával nem lesz elég erős egy nagyobb szél esetén, de az a helyzet, hogy itt nálunk onnan mögöttem, tehát déli irányból szokott néha szél fújni, de abból az irányból ugye ezek a napelemek ilyen dőlésszöggel rendelkeznek, ott a szél így elég jól elmegy fölötte, a másik irányból pedig ilyen észak-észak-kelet irányból nem nagyon szokott fújni itt a szél, ráadásul, hogyha megnézed, itt egy domboldal van, meg a ház, tehát így hátulról nem igazán tud szelet kapni. Volt már olyan, hogy kapott, semmi problémája nem volt, meg se nyekkent, úgyhogy én úgy gondolom az eddigi tapasztalatok alapján, hogy ez a tartószerkezet is teljesen megfelel a célnak. A második 10 napelem tábla tartószerkezete pedig így részben a kerítésből készült el, erről is van külön videó, ha még nem láttad, és ezek a napelem táblák, ezek más márkából vannak, megint puskázok, mert amikor ezeket megrendeltem, akkor már az a másik fajta, a Canadian Solar elfogyott abba a kereskedésbe, ahol vettem. Ez Dach Solar Topcon 455 wattos táblák, viszont ez olyan, a másiknak, a Canadian Solarnak a hátulja az fehér, ennek meg, nem tudom itt mennyire látszik a videón, a hátulja is fekete, de azért, mert igazából átlátszó a hátsó üvege is, és ez a fekete ilyen napelem felület hátulról is látszik, és így a hátulján is tud fényt gyűjteni, ezért ilyenkor, amikor onnan mögöttem kelet felől jön a nap, szépen fordul át ide, akkor ezeknek a hátulján már van valamekkora termelés, egy kicsit nagyobb, mint a másik napelem sornak, úgyhogy ilyen szempontból igazából ez előnyösebb. Ez egy nagyon kicsivel, körülbelül egy 1000-essel drágább volt darabja, tehát olyan 31 000 meg egy pár száz forint, meg hát mivel ez messzebb van a háztól egy olyan 6-8-10 méterrel, ezért nyilván annyival több napelemkábel is kellett hozzá, az a korábban említett gégecső az még ide is elég volt. Összesen a nagyjából olyan 80 méternyi napelemkábel, meg a napelemek voltak egy olyan 350-60 000 forint, meg a tartószerkezet. A múltkori videóban láthattátok, hogy 100 000-nél egy kicsit több. Igazából ezek is, amióta beüzemeltem, tökéletesen működnek, és így a 20 napelem táblával meg aztán nagyon bőségesen elég a számunkra a rendszernek a teljesítménye. Na és itt van a kamera, amit az előző videó végén mondtam, hogy nem akarom, hogy itt a kerítésen kívül védtelenül legyenek a napelemek, úgyhogy ide fölszereltem egy ilyen wifi-s kamerát, amit bentről a házból is lehet irányítani, meg mozgásérzékelős, és hogyha itt mozgást érzékel, akkor automatikusan felvételt készít, meg riasztást küld a telefonomra, meg minden, úgyhogy azt gondolom, hogy azért ezzel így elég jól le lehet védeni az egészet, meg igazság szerint azért én bízom az emberekben, teljesen bizalmatlanul szerintem nem lehet élni az életet. Ahhoz, hogy az inverter és a napelem táblák hát ugye kapcsolatba kerüljenek egymással, ahhoz kell egy ilyen
tulajdonképpen bejövő oldali doboz, ahol olvadó biztosítékok, túlfeszültséglevezetők és automata biztosíték is található, stringenként egy-egy ilyen egység. Ezt a dobozt így, ahogy van, kompletten az AliExpressről rendeltem, olyan 37 000 forint volt körülbelül, aztán jöttek rá kritikák, hogy hát azért a túlfeszültséglevezetőt legalább illene a kínait lecserélni valami másmilyenre. Egyébként, ami benne volt eredetileg, azok is teljesen jó minőségűnek tűntek ránézésre, de igazából ennek a videónak a másik partnere, az iGreen Kft. Felajánlotta, hogy küldenek azok helyett ilyen Weidmüllereket. Ez a 4 narancssárga, ez ilyen egyenáramú túlfeszültséglevezető a Weidmüllertől, ez az egyik legjobb minőségű ilyen cucc, ami kapható, úgyhogy ők ezeket elküldték. Maga egyébként a doboz, ahogy mondtam, 37 000 volt kompletten, az iGreen-től, amit küldtek, ezek pedig, ha jól emlékszem, 27 000 forint darabja, és ugye 2 küldtek belőle, tehát az olyan 55, meg ide a másik oldalra, a kimenő oldalra is kellett egy ilyen doboz, amiben van egy kis megszakító, egy életvédelmi fírrelé, van egy ilyen kis okos kütyű, amivel a kimenő fogyasztást, a kimenő áramnak mindenféle paraméterét lehet mérni, ez ráadásul Wi-Fi-s és telefonos applikációról is vezérelhető, meg ellenőrizhető, meg van itt még egyébként egy ilyen dugaszoló ajzat, és a fírrelét is az iGreen Kft. Küldte, az nagyjából egy olyan 10 000 forintos cucc, a többi az pedig, tehát a kis megszakító, és ez az okos kütyű, ez szintén az AliExpressről származik, és ezek is, nem tudom, ennek ilyen pár ezer forint volt darabja, ez 8-9, és egyébként itt van még, ezt már azóta vettem, szintén Kínából származik, ide az AC oldalra való túlfeszültséglevezető, ezt is be fogom szerelni, csak ebbe a dobozba még nem fér be. Ez még a jövő zenéje, de itt van már készenlétben, és akkor így összesen ez a 2 doboz a tartalmukkal együtt, ugye összesen olyan 80 000 forint körül fizettem az AliExpressen, abba egyébként a napelem táblákhoz, a napelemekhez való ilyen napelemes csatlakozók, meg egy krimpelőfogó, meg egyebek is voltak ebbe a 80 000 forintos rendelésbe, arról is van külön videó, meg tudjátok nézni, meg az iGreen Kft. Által küldött cuccok, az összesen olyan 150-160 000 forint érték, ami ide biztosítékként, túlfeszültséglevezetőként és egyéb ilyen kütyűként beépítésre került, de igazából ez elkerülhetetlen ahhoz, hogy egy ilyen rendszer biztonságosan, normálisan tudjon üzemelni, ahhoz mind a bejövő, mind a kimenő oldalra ezeket muszáj beépíteni. Ezek mindegyike azóta is hibátlanul működik. Ezen kívül meg még egy csomó apró kütyű volt, például ilyen kábelcsatornákból, vagy 15 méter, mert bent is, hogy a normálisan el lehessen vezetni a kábeleket és vezetékeket, meg itt kint is ahhoz kellett venni ilyeneket, ebbe lehet igazából szépen kulturáltan elvezetni. Meg például a napelem táblák egyenpotenciára hozásához, meg földeléséhez is kellett egy csomó 6 négyzetmilliméteres vezeték, meg ilyen szemes saruk, meg egy csomó apróság, például ott az előbb bent mutatott dobozokban is különböző ilyen szerelősín, meg tényleg egy csomó apróság, tényleg nézd meg, ezt még itt nem is mutattam. Például mind a 2 napelem stringnél van egy ilyen kis megszakító, amivel itt le lehet kapcsolnia már a stringnek a befelé menő áramát, meg kellett egy csomó ilyen MC4-es csatlakozó, meg
meg még ezen kívül egy csomó apróság, amik összességében a sok kicsi sokra megy alapon szintén több 10 000 forintba kerültek a végére. Úgyhogy ez így összességében, hogyha mindent összeadunk, és az invertert és az akukat is olyan áron számolom, amennyiért te meg tudod venni a magyarországi neten most jelen pillanatban, ez összesen az egész rendszer úgy, hogy minden munkát én végeztem, tehát munkadíj az 0 forint, így olyan nagyon kicsivel olyan 3 millió forint fölötti összeg, olyan 3 millió 40-50 000 az, amit erre el kellett költeni, úgyhogy a munkadíj az semmi. Hát én azt gondolom, hogy egy ilyen rendszernél, hogyha ezt egy erre szakosodott céggel hivatalosan engedélyeztetve csinálod meg, akkor szerintem inkább az olyan 5 millió körül lesz a végösszeg, úgyhogy én most is azt gondolom, mint általában, amikor én elvégzek egy munkát, hogy hát ez is eléggé megérte, hogy én magam csináltam, de hogy egyébként magát ezt a több millió forintot elkölteni megérte-e, ezzel kapcsolatban is, hát hogy úgy mondjam, elég heves vitákkal találkozom az interneten. Sokan azt mondják, hogy hát miért éri meg, ez milyen úri huncutság, még olyat is olvastam, és az nagyon durva, hogy valaki így gondolkodik 2025-ben, hogy a hőszigetelés meg a napelem az úri huncutság, egyáltalán nem éri meg, hiszen amikorra megtérül, az olyan hosszú idő, hogy egyáltalán nem éri meg ezzel foglalkozni. Nos, hát emberek, pontosan ezért tart ott a világ, ezért olyan a klíma jelenleg, ezért gyorsul a klímaváltozás, mert nagyon sokan így gondolkodnak, nyilván nem csak az emberek, az átlagemberek tehetnek róla, hanem az ipari termelők, meg még nagyon sok minden, tehát ez egy nagyon bonyolult kérdéskör, de én azt gondolom, hogy az a fajta szemléletváltás, az igenis elkerülhetetlen és szükséges, hogy az emberek elkezdjenek úgy gondolkodni, hogy igenis az energiaforrások nem végesek, igenis oda kell figyelnünk arra, hogy a lehető legkevesebbet használjunk el belőle, mert fogyóban vannak, és ráadásul, hogyha már itt az anyagi részénél tartunk a dolognak, akkor amikor valaki kizárólag azzal hajlandó számolni, hogy neki mennyi most jelen pillanatban a villanyszámlája, és akkor egy ilyen rendszernek a bekerülési költségét elosztja azzal az összeggel, és akkor kijön neki x hónap, meg x év, és azt mondja, hogy hát az olyan hosszú idő, hogy nem éri meg, akkor szerintem ez egy nagyon szűk lehetőkörű hozzáállás, hiszen egy ilyen rendszernek nem csak ez a konkrét, direkt anyagi megtérülés oldala van, nyilván ez is egy fontos dolog. Hozzáteszem, hogyha az eddigi tapasztalat, ez az elmúlt 2,5 hónap tapasztalat azt mutatja, hogy egy ilyen átlagos felhasználás mellett úgy, hogy most jelen pillanatban a nyári hónapokban ez tökéletesen lefedi az összes fogyasztásunkat, sokkal többet is tudna termelni, mint amennyit elfogyasztunk, de mivel ugye ez egy szigetüzemű rendszer, ezért ami a fogyasztáson felül nem tud termelni, mert az áram nem tudna hova menni. A fogyasztásunk nagyjából olyan 10 és 15 kWh között van naponta, hogyha ezzel számolok, télen meg majd ennél több lesz, hiszen a fűtésünk is elektromos klímákkal megy, bár olyankor meg a borultabb idő miatt korlátozott a termelés, de hogyha csak azzal számolok, hogy átlagosan egy napi 15 kWh áramot megtermelünk ezzel, akkor az is már havi szinten 15-20 000 forint, ami azt jelenti, hogy ugye az éves szinten 250 000 forint mondjuk, vagy 240 000 forint, de mindenképp 200 000 fölött, és akkor ezt a 3 milliós bekerülési költséggel számolva, akkor ez egy 15 év. Most ez vagy sok, vagy nem sok, ez nézőpont kérdése, de mint mondtam, hogyha csak ezt a szempontot nézni, szerintem szűklátókörűség, ugyanis a számomra például az ellátási biztonság, meg a különböző tőlem független rendszerektől való minél kisebb függőség is egy fontos szempont. Én azt is látom, hogy nagyon sokan úgy vannak vele, hogy az államtól, a hatóságoktól, a szolgáltatóktól való függőségi viszonyban levés, az számukra egy ilyen nagyon kényelmes dolog, mert majd a szolgáltató ad áramot, majd a
az állam ad segélyt, majd a hatóság intézi helyettem, amit kell, de mindezek addig működnek jól, amíg nincsen semmi probléma. Viszont, hogyha van, akkor már ugye mindjárt más a helyzet, és akkor mindjárt majd késő lesz gondolkodni. Engem minden esetre megnyugvással tölt az el, hogyha egyre kevésbé kell függnöm például az áramszolgáltatótól. Nálunk korábban is elég gyakran fordult elő, havonta néhányszor hosszabb, rövidebb áramkimaradás, meg ráadásul mi, ahogy látod, hát nem egy városias környezetben élünk, hogyha itt az elektromos fűtésünkkel télen mondjuk egy több napos áramszünet beütne, akkor az azért elég komoly probléma. Egyébként éppen emiatt csináltam meg korábban a házra egy kéményt, és került beépítésre egy sparhelt, egy ilyen vas kályha, amin főzni is lehet, pontosan azért, hogy ezt a fajta kitettséget, az elektromos szolgáltatótól való függőséget csökkentsük, de ebben egy óriási előrelépés a napelemrendszer is, innentől kezdve tulajdonképpen mi meg tudjuk oldani magunknak, és nem függünk attól, hogy van-e áram, éppen áramszünet van-e, meg attól sem függünk, hogy mennyi az áramára, mert szerintem aki azt gondolja, hogy a mostani energiaárak a végtelenségig így maradnak, azt szerintem hát nem jól gondolkodik. Én azt gondolom, hogy sokkal hamarabb és valószínűleg nagyobb mértékben fognak nőni az energiaárak, mint ahogy azt elég sokan gondolják, és akkor onnantól kezdve már is a megtérülési idő is jelentősen csökken. A videósorozat korábbi részeiben már többször elmondtam, de azt hiszem, ezt most is fontos tisztázni, hogy ez egy teljes mértékben szigetüzemű rendszer, tehát nincsen kapcsolata az utcai elektromos hálózattal, ugyanis én, mivel saját magam kiviteleztem, ezért csak is szigetüzemű rendszert készíthettem, hiszen ahhoz, hogy olyan rendszered legyen, ami kapcsolódik az utcai hálózattal, ne talán arra még vissza is táplál, azt csak is hivatalosan terveztetve és engedélyeztetve és olyan céggel kiviteleztetve lehet megcsinálni, akiknek erre engedélye van. Nyilvánvalóan ez egy jelentős költségnövelő tényező, egyrészt azért, mert a tervezésnek, engedélyeztetésnek is van költsége, másrészt egy olyan céggel kiviteleztetés, akiknek erre engedélyük van, az is rengeteg pénzbe kerül, ezért mondtam, hogy úgy szerintem a komplett rendszer lett volna körülbelül 5 millió. És hát ugye nyilván annyi pénzem nem volt, és ezért úgy oldottam meg, ahogy tudtam, mert ahogy már korábbi videókban is mondtam, és múltkor valaki meg is jegyezte, hogy milyen jó mondás felírja a falra, több az időm, mint a pénzem, ezért ha valamit magam meg tudok csinálni, akkor jobban járok, hogyha ezt megcsinálom, mint ahogyha megcsináltatnám valaki mással egy csomó pénzért. Szóval szigetüzemű rendszer. Mit jelent ez? Azt jelenti, hogy semmilyen kapcsolata nincsen az utcai elektromos hálózattal, ezt kettő módon lehet úgy megcsinálni, hogy az szabályos legyen. Az egyik mód az az, hogy ha készítesz a házon belül egy külön elektromos hálózatot, amit csak az inverter lát el árammal, ehhez vezetékeket kell elvezetni különböző helyekre, és ott dugaszoló ajzatokat elhelyezni, hogy a ház különböző pontjain tudjál áramot venni, amik csak az inverterről kapnak áramot, és így lesz két teljesen egymástól független elektromos rendszered, és így az inverter rendszerébe dugott cuccokat tudod üzemeltetni. A napelemrendszerről a másik fajta megoldás, ami tulajdonképpen szabályos, az pedig a kettős konverziós rendszer, ami annyit tesz, hogy az egész házat teljesen leválasztod az utcai hálózatról, és csak is az inverternek a kimenetére kötöd rá, és így az egész ház eredeti elektromos hálózatán keresztül mindent el tudsz látni árammal a napelemrendszerről, és az utcai hálózat viszont egyetlen egy dolgot működtet, egy olyan töltőt, amivel szükség esetén a napelemrendszernek az akkumulátorait tudod tölteni olyankor, amikor az időjárás miatt a rendszer nem termel elég áramot, és akkor az
beletölti az akkumulátorba az utcai áramot, és az onnantól kezdve a napelem rendszeren, az inverteren keresztül a házban is felhasználható lesz. Így semmilyen kapcsolat nem lesz a két rendszer között. A töltő, ami az utcai hálózatra van kötve, az visszafelé semmilyen módon nem tud visszahatni, így ez nem okoz problémát. Van egy olyan megoldás is, ami viszont nem szabályos, ennek ellenére nagyon sokan szokták javasolni, például Facebook csoportokban is, hogy kell egy olyan háromállású váltókapcsolót beépíteni a ház, az inverter és az utcai elektromos hálózat közé, ami tulajdonképpen aközött választ, hogy a ház rendszere az az inverterről vagy az utcai hálózatról kapjon-e áramot, és akkor így nincs kapcsolat, hiszen vagy. Sajnos ez nem egy szabályos megoldás, ez lehet ilyet alkalmazni akkor, hogyha az áramszolgáltatónak a működési szabályzatában egy listán található megfelelő minőségű és általuk jóváhagyott kapcsolót használsz, és maga az egész rendszer ilyen módon meg van terveztetve és engedélyeztetve, de úgy, hogy egy saját magadnak kivitelezett szigetüzemű rendszert ilyen módon üzemeltetsz, mindenféle engedélyeztetés nélkül, az nem szabályos, csak az előbb említett két módszer lehet a saját magadnak kivitelezett szigetüzemű rendszer szabályos üzemeltetésére bevetni. Baby, let me wipe that smile. I think I'm gonna drag it on a little while. Úgyhogy így összefoglaló jelleggel ennyit tudtam elmondani nektek erről a napelem rendszerről. Én nagyon elégedett vagyok vele, nagyon örülök, hogy ezt így sikerült kivitelezni. Köszönöm a DEE-nek és az iGreen Kft-nek is a támogatást. Igazság szerint ti is megköszönhetitek nekik, ugyanis ezért jöhetett létre ez a videósorozat, ami szerintem sokaknak hasznos lehet, sokaknak megadhatja a kezdőlökést ahhoz, hogy egy ilyen rendszer, vagy akár egy kisebb rendszer, ami már akár egy hétvégi házat, vagy egy horgásztanyát el tud látni, kiépítésének neki lehet állni, nem kell hozzá olyan nagyon különös szakértelem, nyilván fontos, hogy legyen műszaki érzéked, nézz utána, és akkor tulajdonképpen meg lehet csinálni. Nem lesz még vége ennek a videósorozatnak, ugyanis a DEE-től ígéretem van arra, hogy napelem optimalizálókat is fognak küldeni, mert a táblák délután már beárnyékosodnak, és ahhoz előnyös lenne, hogyha legalább a napelem táblák egy részén lenne optimalizáló, hogyha azok megjönnek, akkor arról lesz majd videó. Meg egyébként a DEE-nek van egy nagyon új ilyen smart, okos rendszere, amivel okos konnektorokat, kapcsolókat, meg egyebeket lehet úgy integrálni, és az inverterről vezérelni, hogy az még hatékonyabb napelemes áram felhasználást tegyen lehetővé. Ezzel kapcsolatban is lesz a jövőben videó, ha minden jól megy. Meg majd még az igazán hosszabb távú tapasztalatokról is akarok később egy videót, úgyhogy lesznek még napelemes tartalmak, de most tulajdonképpen ezzel meg tudtam nektek mutatni a kész rendszert, meg azt, hogy szerintem a számomra miért érte ez meg. Remélem, hogy hasznos volt a számotokra ez a mostani videó is, hogyha igen, akkor lent a videó alatt kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!